Nagy szeretettel köszöntelek titeket a Wiki mai podcastján, és egyben üdvözlöm a kedves hallgatóinkat, nézőinket. Szeretnék bemutatkozni, Devon László ezredes vagyok, a Védelmi Innovációs Kutatóintézetnek a vezérigazgató helyettese, és akkor köszöntöm a mai két vendégünket, Molnár Gábort, a Moltech System Kft. Vezérigazgatóját, Bak Tibort, a Bak Motors cég vezetőjét. Ugye a mai beszélgetésünknek a témája a mobilitás, majd később az elmobilitás, amire részletesen a beszélgetés során kitérnénk. Néhány gondolatban mutassátok be, hogy ti a saját cégetek vonatkozásában hol tartotok a mobilitási eszközöknek a fejlesztésével, hiszen a Moltechnek is van egy Tipo nevezetű járműve, ami azt gondolom már több fórumon és több helyen is bizonyította a magyar fejlesztésnek a képességeit, illetve Tibor, a te cégednek is van a Kincsem fejlesztése, ami szintén már több nemzetközi sajtóban hírt kapott, és be tudtál róla számolni. Úgyhogy kezdjük veled, Gábor, mondj néhány gondolatot. Hát egyrészt köszönöm, hogy itt lehetek. Nagyságrendileg ugye mi 20 évvel ezelőtt kezdtük, mint mérnöki iroda a céget. Klasszikus beszállítói kategóriából próbálunk lépésről lépésre előre haladni, és ugye körülbelül 7-8 éve estünk neki annak a témának, hogy különböző termékfejlesztéssel lépjünk ki a piacra, mint OM. 3 fő kutatási terület van, ugye vannak drónok, tehát repülőeszközök, vannak földfelszíni járművek, illetve ehhez kapcsolódó meteorológia, légkörkutatás, ami kapcsolható ugye magához az elektromos mobilitáshoz, illetve a drónokhoz. És a Tipo projekt, amiről most itt elkezdtünk beszélni, ugye az egy kvázi nemzetközi projekt, Ensteeddel kezdtük el együtt, tulajdonképpen ők egy műsorba építettek egy autót, és akkora volt a siker, hogy megkerestek bennünk, mint mérnökirodát, mint fejlesztőket, hogy egyáltalán a műsorba szereplő járművet át tudjuk-e tervezni, industrializálni tudjuk-e, és ugye ez megtörtént az első 2 évben, tehát 2021-ben tulajdonképpen terveztünk egy autót, ami az angol piacra, amerikai piacra kikerült. Ez tulajdonképpen megy is, és 22-ben álltunk neki annak, hogy vizsgáljuk meg azt, hogy egyáltalán ebből a járműből, ami egy belső égésű motorral van felszerelve, tehát egy konvencionális jármű, egy retrokár tulajdonképpen, ebből hogy tudunk egy olyan járművet építeni, ami megfelel mondjuk a mai kor kihívásainak. Ugye építettünk egy csővázas járművet, fejlesztettünk hozzá futóművet, illetve az elektromos mobilitás témakör pedig abba öltött testet, hogy építettünk egy elektromos autót, először egy Tesla hajtáslánccal, különböző akkumulátortípusokkal, és tavaly év végén kapcsolódott be a Műegyetem, illetve a Bosch, így 3-asba folytattuk. A második generáció már úgy készült, hogy adott esetben tudjon menni a Pikes Peak-en, tehát kimondottan a Pikes Peak-re tervezett elektromos hajtásláncú járművet terveztünk, ami ugye első nekifutásra nem is olyan nagy kaland, de hogyha a tudományos részét nézzük, azért elég komoly kihívások vannak. Ugye relatív szűk gumikkal megyünk, nagy kerekekkel, egy speciális futóművet kellett tervezni, tulajdonképpen alapadatokat összeszedni, ugye maga a Pikes Peak, hogy néz ki 2800 méterről, hogy megy föl 4300 méterre, van már 150 kanyar, erre méretezni magát az akupakkot, erre méretezni magát a motort. Tudjuk a kanyarokat, tudjuk, hogy mik lesznek a hibák, hogy tudunk annyi nyomatékot átvinni. Úgyhogy azt gondolom, hogy a projekt szépen halad, és közben egy nagyon komoly kompetencia halmaz alakult ki. Tehát vannak villamos mérnökök, tervezők, ugye egy szerencsés helyzetben vagyunk, hiszen ott az alazón mellettünk tudunk folyamatosan tesztelni. Vannak olyan extrém eszközök tulajdonképpen, amikkel jóval gyorsabban haladunk, tehát ma már elérhető mondjuk egy olyan szimulátor, amiben végig tudunk menni a pályán, nem kell kiutaznunk, tehát költséghatékonyabbá vált a fejlesztés. Úgyhogy ma itt tartunk,
hogy van több autónk, ugye ez bemutatkozott, most volt kint Birminghambe, de az egyik kint volt ugye a müncheni automotív kiállításon, közben a Bosch Kognitív Mobilitás programjába is be lett mutatva, jól tudom, most is fent van a műegyetemen, mérik, tesztelik az autót, úgyhogy így lépésről lépésre haladunk, és talán ami a legfontosabb, hogy 5-6 éve folyamatosan kapcsolatban vagyunk a TU Wien Formula Student csapatával, a Széchenyi Egyetem, a Műegyetem, a kecskemétiek motostudent, illetve formula csapatával, és ugye az ott lévő mérnököknek egyrészt tudunk perspektívát adni, illetve tudjuk őket integrálni. Tehát ez azt gondolom, egy egész jó működő ökoszisztéma lett, aminek nagyon az elején vagyunk, alakulgatnak ki termékek, de hát ugye majd hallani fogunk a buktatókról is, gondolom én. Igen, arról is fogunk beszélni. Nagyon köszönöm. Tibor bemutatott te is néhány gondolatban az elért eredményeket a kincsemjárművel kapcsolatban. Így van. Köszönöm, hogy itt lehetek. A cégcsoportunkat azért hoztuk létre egy pár évvel ezelőtt, hogy a legmodernebb brit-amerikai technológiákat és fejlesztéseket detektáljuk, és azokkal támogassuk a jövőbeni magyar automárkák létrehozását. Az első mintaprojektünk, ahogy említetted, az a kincsem Hyper GT. Itt a legjobb Forma 1-es hátterű cégekkel, mint a McLaren Applied, a Ricardo, a Cosworth és a Callum tervezőirodával működünk együtt. Ez egy mintaprojekt, ahol demonstrálni szeretnénk azokat a virtuális fejlesztési képességeket, amelyeknek köszönhetően ma már 95%-ban megtervezhető egy bármilyen jármű, legyen az drón, szuperautó vagy teherautó. Nem csak megtervezni, hanem szimulálni és tesztelni is lehet a virtuális térbe. Tehát ezzel a képességgel a belépési küszöb az új termékek előállítására nagyon lecsökkent, ez megváltoztatja a piacot, és ebben szeretnénk elsők lenni. Mellette, amikor bejelentettük a McLaren Applied-dal ezt a stratégiai együttműködést, akkor megkeresett minket a Kanadai Védelminisztérium, hogy nyitottak lennénk egy katonai célú fejlesztési program előkészítésére. Természetesen igent mondtunk, szeretjük a kihívásokat, és jelenleg ezt a programot készítjük elő, ahol a kincsem jövőbeni hajtáslánc koncepcióját szeretnénk katonai célú járművekbe adaptálni. Nagyon köszönöm. Mindkettőtöknek nagyon gratulálok, hiszen egy nagyon komoly projektet indítottatok, és értetek el nagyon fontos mérföldköveket, illetve eredményeket. Ebből a több éves tapasztalatból szeretném kérdezni, hogy hogyan látjátok most aktuálisan, elsősorban Magyarországon az ilyen új típusú, elsősorban e-mobilitáshoz köthető járműveknek a fejlesztési feltételrendszerét, mik azok a területek, technológiák, ahol még növekednünk kell, és hogyan látjátok, hogy a magyar fejlesztés tudásbázis mennyire képes rákapcsolódni a nemzetközi együttműködésekre? Kezdjem én. Azt gondolom, hogy exponenciálisan javult a helyzet, tehát az nem kérdés, hogy amit az előbb elhangzott, hogy a belépési küszöb hova csökkent, az egy nagyon-nagyon fontos dolog. De ettől függetlenül azt gondolom, hogy az a változás, ami elindult pár évvel ezelőtt, hogy elkezdtünk arról beszélni, hogy mik azok a TLR szintek, ugye, hogy mi az akadémia feladata, mi az egyetem feladata, hogy válik külön az alapkutatás, az alkalmazott kutatás, hogy kapcsolódik be az innovációs, hogy lesz belőle termék. Azt gondolom azért még itt vannak feladatok, tehát az, hogy egy TLR 9-es szintig hogy fogunk eljutni, azért ezek kemény diók, és azt gondolom, hogy sem a magyar társadalom nem látom, hogy fölkészült azokra a számokra, amik emögött vannak, tehát az, hogy fejlesztünk valamit, építünk egy deszkamodellt, az is nagyon-nagyon sokba kerül, de az, hogy termékekkel kilépjünk a piacra, minőségbiztosítási rendszerek legyenek mögött, a validációs folyamatok fussanak le, azért ezek nagyon-nagyon-nagyon komoly forrásátcsoportosítást fognak igényelni. Illetve hát ugye jól látszódik, hogy kvázi liberalizálódott az európai munkaerőpiac. Tehát ma már nincs olcsó mérnök, drága mérnök, jó áron beszerezhető vagy felvehető mérnök van, ugye, tehát azt gondolom, hogy az európai sztenderdek, amik hasonlítok mondjuk a 80 000 euró környékén vannak, mint költség per év, per mérnök,
ezek a realitás. Tehát azt gondolom nem nehéz kiszámolni, hogy mondjuk egy 1,5 millió forintos fizetéssel csak a közvetlen bruttó bér mondjuk 18 millió forint. Ezek már hozzák azt, hogy nagyon-nagyon komoly forrásokat igényel a rendszer, tehát egy team, minimum 3-4 ember, ugye kell ma már szoftver expert, kell mechanikus, jármű, dinamikus jobbára, kellenek matematikusok, fizikusok, informatikusok, tehát 3-4-5 fő egy csoport, ezt ki lehet számolni, hogy ez kapásból 400-500 ezer euró, és egy közepes projekt mondjuk 2-3 évig minimum fut egy-egy szakasza. Ugye egy átlag autó fejlesztési intervallum mondjuk 6-7 év, tehát ki lehet számolni azt, hogy mikről kezdünk el beszélni, és még nincsenek azok a problémák előtérbe helyezve, hogy fogjuk gyártani, hogy kerül ki a vevőhöz, milyen garanciák tartoznak hozzá. Tehát út az van előttünk bőven. És hagyd tegyen fel akkor a elmondottakkal kapcsolatban a kérdés, hogy a TIPO nemzetközi viszonyrendszerű fejlesztésében hogyan láttad? Egyszerű volt a kapcsolódás, tekintve azt, hogy mondom, elsősorban hazai mérnököket alkalmazol, ezek a mérnökök meg tudják találni a nemzetközi partnereikkel a közös tudásszinted, és tudnak együttműködni, vagy ebben is van még, ahol elő kell lépnünk? Azt gondolom, hogy szakmai közös nevező szinte azonnal megvan. Tehát abban én nem látok olyan problémát, tehát jól látszódik, hogy azért hatalmas OM-ek vannak Magyarországon, megfelelő minőségű mérnököt kapnak, vagy bárki más tulajdonképpen, tehát a tudás része nincs meg, vagy ott nincs probléma, én azt gondolom, tehát megvan a közös nevező. Hogyha most akár a Formula Student programokat nézem, nagyon komoly, nagyon kiemelkedő eredményeket érnek el a srácok, megvan a motiváció, tehát látszódik, nagyon sok Form 1-es csapatnál vannak ugye magyar mérnökök. Tehát ebbe én nem látok semmilyen nagy problémát. Azt gondolom a következő szintek az, hogy mondjuk a minőségbiztosítási rendszerek vagy a szabványoknak való megfelelés hogy fog kinézni. Ki fogja megtanulni azt a több ezer oldalnyi standardet, amit tulajdonképpen mondjuk az autóipar már definiált az elmúlt 100 évben. Tehát az tényszerű, hogy a 100-120 évnyi lukat tulajdonképpen, ami Magyarországon generálódott mondjuk a járműiparba, azt nagyon-nagyon-nagyon nehéz lesz leküzdeni. Tehát standardek vannak, meg kell felelni, mérni kell, ezek még nem hiszem, hogy a megszokottak. Tibor, hadd kérdezek téged, mert te sokkal inkább a nemzetközi környezet feltételrendszerét vetted igénybe ahhoz, hogy a maga a járműfejlesztést erre a szintre elvidd, jobban rálátsz, hogy nemzetközi környezetben magyarként hogyan lehet együttműködni. Elmondanám a gondolataidat? Igen. A járműipar nemzetközi szinten egy nagyon izgalmas éveket tudhat maga mögött, és egy komoly változásokon megy keresztül. 3 fő kategóriában van mélyreható átalakulás. Az egyik a hajtásláncok tekintetében, tehát az alternatív hajtásláncok tekintetében. Itt ugye 2 irány, ami fő fejlesztési irány, az a elektromobilitás, tehát az elektromos hajtásláncok fejlesztése, a másik pedig a hidrogén. Azt látjuk, hogy a városi alkalmazásba, ahol ki van építve az elektromos infrastruktúra, ott gyakorlatilag az elektromos hajtáslánc a leghatékonyabb, és az Európai Unió lakosságának 3/4 városokban él, tehát az az ország, amelyik arra készül, hogy akkumulátorgyárakat hoz létre, és az elektromobilitásra rakja fel az érmét, az jól dönt. És magyar viszonyok között ugye rengeteg akkumulátorgyár épült, amivel egy pólpozíciót vettünk fel Európába. Ez azért fontos, mert a jövőbeni elektromos autógyártáshoz akkumulátor szükséges, mással nem lehet pótolni. A hidrogén fejlesztési irányok azok inkább a nehézgépjárművek, haszongépjárművek és esetleg katonai célú járművek területén vannak, ott rengeteg tartalék van még, rengeteg potenciál a fejlesztésekben. Ebben folyik egy nagy verseny. Ebben úgy gondolom, hogy az ország jól áll. Amint említettem, pólpozíciót vett fel, még nem nyertünk nagy díjat, de ott vagyunk az első helyen Európában. A második kategória az a virtuális fejlesztési képességek iszonyatosan gyorsan fejlődnek.
Tehát még 20 évvel ezelőtt több ezer mérnök volt szükséges ahhoz, hogy egy komplett autót megtervezzenek. Ma már vannak olyan virtuális centrumok, ahol ezt töredéke mérnökállományon meg lehet oldani, és a korábban akár 5-10 éves fejlesztési ciklust le lehet csökkenteni 24 hónapra. Na most ez pontosan annyira átformálja a piacot, hogy a harmadik pilléren egy piaci változás is történik a világban, ahol a tradicionális márkák rovására új startupok Észak-Amerikától Ázsiáig gombamódjára szaporodtak el, és főleg Ázsiában is nemzeti automárkák jöttek létre, és ezek sikeresek a világpiacon. Tehát ebben a 3 dimenzióban Magyarország hol veszi fel azt a pozíciót, és hogy lehet sikeres, ez egy nagyon fontos kihívás. Úgy gondolom a hajtáslánc tekintetében polpozíció van, digitális kategóriában van mit fejleszteni, tehát amennyiben az állam létrehozna egy virtuális fejlesztési központot, ahol ezek a képességek megjelennek, mint magkompetencia, és ekköré magyar KKV-k, illetve startupok tudnak köré gyűlni, és új járműmárkák jöhetnek létre, az szerintem egy óriási siker lenne az országnak, hiszen általános iskolában, középiskolában és egyetemen is az a jövőkép adható el, és azért tudnak a fiatalok lelkesedni, ha jövőben magyar márkákért fognak tanulni, küzdeni, harcolni. Abszolút. Hát ezt szeretném megerősíteni, hogy a Védelmi Innovációs Kutatóintézetnek is pontosan ezért az egyik olyan megfogalmazott célja, ami ezt alátámasztja, hogy indítsunk el mobilitási programot, ami a katonai képességfejlesztést támogathatja, illetve a digitális tervezés képességét szintén fejleszteni szeretnénk, mert azt gondolom, hogy ebben lehet a 21. századi digitalizált technológiai hullámra felpattanni. Ezzel kapcsolatban szeretném kérdezni, hogy hogyan látjátok az elmobilitási és hidrogén meghajtású eszközöknek a hazai gyorsabb ütemű fejlesztésének a lehetőségeit, például a hidrogén technológiában mi az, ami jelenleg úgy érzitek, hogy hiányzik, és hol kellene úgymond nagyobb ütemű fejlesztést végrehajtani. Most először téged kérdeznélek, Tibor. Igen, tehát a hidrogénnek komoly kihívásai vannak, a hidrogénhajtásláncnak. Itt ketté kell választani a hidrogénhajtást és a hidrogéntárolást. A hidrogénhajtás esetében mi azt látjuk, hogy a jövő a belső égésű hidrogénmotoroké, ugyanis a üzemanyagcellák nem tudják teljesíteni a katonai sztenderdeket a hőmérséklet vonatkozásában, illetve nem annyira tartósak, mint egy hidrogén belső égésű motor. A hatékonyság 20 évvel ezelőtt a üzemanyagcellák oldalán volt, kb. 50% fölötti hatékonysággal dolgoztak, míg a hidrogén motorok kb. 25%-kal. Mai nap, a 20-as években már ez változott, mivel olyan közvetlen befecskendezés és technológiák jöttek létre, amivel ez a gap, ez lecsökkent. Tehát már 45-50%-os hidrogén belső égésű motorokat lehet tervezni. Magyarországnak komoly kultúrája van belső égésű motor fejlesztésben, alkatrészek tervezésében, beszállításban, hisz magyar mérnökök tervezik az Audinak a motorjait, és ez mindenképpen egy potenciál. Én úgy gondolom, hogy a jövőben a hidrogén motorok fejlesztésében Magyarország versenyelőnyben lesz, és ez irányban érdemes mozdulni. A nagy kihívás még a fémek ötvözetek kutatása, mivel a hidrogénatom diffundál a blokkba, és ez később törést okozhat. Tehát az ez irányú kutatások nagyon fontosak, hogy olyan fémötvözetek jöjjenek létre, amik ezt megakadályozzák és tartóssá válhat. Egyéb kihívás, fő kihívás szerintem ebben a területben más nincs. A tárolás az nagyon nagy challenge. Tehát ott 3 kategóriát említenék, a kompresszált hidrogént, a folyékony hidrogént és a szilárdtest hidrogént. A kompresszált és a folyékony hidrogén tárolás elképesztően drága. Tehát ott az infrastruktúra kiépítése horrorisztikus. A Deloitte végzett egy tanulmányt, hogy 2050-re egy 1500 milliárd dolláros hidrogénpiac jöhet létre. Ez jól hangzik, csak ehhez
9500 milliárd dollár infrastruktúra fejlesztést kell létrehozni. Tehát ezek olyan horrorisztikus számok, amelyek a kivitelezést megkérdőjelezik a jövőben. Viszont a szilárdtestű hidrogének tárolásában vannak olyan TRL 4-es szintű laborban tesztelt, bizonyított technológiák, amelyek ezek a számokat átírhatják. Én úgy gondolom, hogy ha a szilárdtest hidrogén tárolásba komoly fejlesztéseket fordítunk, ott lehetnek meglepetések, és ott kialakult egy versenyelőny. Köszönöm szépen. Gábor, az elektromos járművek vonatkozásában? Hát ugye nagyon komoly kérdés az, hogy fog csökkenni a súly. Ez ugye egy nagyon komoly kihívás, ugye maga a hatótáv. Ugye mennek a kísérletek tulajdonképpen a szilárdtest akkumulátorokkal 10 év múlva lesz, ugye jönnek vissza 27, 28, 30. Azt gondolom előbbre tart jóval az elektromos hajtáslánc, mint a hidrogén. Eleve az akkumulátorok piaca, ugye megnőtt a napelemparkok miatt, valahol tárolni kell az energiát, tehát jóval nagyobb forrástömeg kerül a kutatókhoz azzal kapcsolatban, hogy anyagokat fejlesztenek, vagy keressenek, vagy kutassanak. Tehát tulajdonképpen én azt várom, hogy nagyságrendileg megközelítik majd 2030 környékén ugye a jelenlegi belső égésű motorok paramétereit, lehetőségeit ugye az elektromos járművek. Tehát ezzel nem lesz annyira nagy probléma. Az egy másik kérdés, hogy alapanyagból hol fogunk tartani, mennyire lesz, hol lesz az a limit, ahol mondjuk az akkumulátorokat le kell egy kicsit lassítani, tehát az, amikor évente nagyságrendileg 50-60 millió jármű készül tulajdonképpen, ugye évente azért ezek már olyan volumenek, ahol az, hogy lesz annyi lítium, mi fog változni, mi nem, hogy fogjuk betárolni ezeket az árammennyiségeket, ugye itt azért nagyon-nagyon komoly számok vannak, hogy fog fejlődni az infrastruktúra. Tehát azt gondolom, hogy 2035-40-ig ez a folyamat biztosan el fog tartani. Az nem kérdés, hogy kell, hiszen gondolom mindegyikünk hisz abba, hogy azért egy zöldebb bolygó egyszerűbb és jobb hely lenne mindenkinek. Van ebbe potenciál az átmeneti időszak, azt gondolom, hogy egy ilyen hibrid megoldás, tehát jól látszódik, hogy a városok, amit ugye itt az előbb hallottunk, hogy az európai lakosság 75% a városokban él, mindenkinek jó, hogy reggel azt a 20 percet, fél órát, másfél órát elektromos autóval töltse, ne pöfögjenek az autók. Tehát vannak itt most már jó megoldások, ebbe az irányba megyünk. Az, hogy lesz áttörés, hogy nem, például itt a Szegedi Lézerkutatóintézet, ugye anyagtudomány szempontjából, különböző vizsgálatok szempontjából alapkutatásban lehet haladni gazdagon, és azt gondolom, hogy ez Európában egy hatalmas potenciál. Tehát vannak olyan kutatóhelyek, ahol anyagokat tudnak kutatni ezzel kapcsolatosan. Az, hogy lefutott ez a mérkőzés, vagy nem, én ezt nem látom. Tehát ugye nagyon sokan nem hisznek magába az elektromos mobilitásba, hiszen maga az előállítás ugye rettenetesen környezetszennyező, per pillanat ugye ez a hivatalos álláspont, de az tény, hogy reggelente, amikor a felhasználói élményt nézzük, jóval egyszerűbb mindenkinek az élete, hogy nem zümmög, nem csattog, nem kell hidegindítani, nem füstöl, nem kormol, jóval tisztább városok lesznek. Ha már ennyit nyertünk, azt gondolom, jóval bejebb vagyunk. És most hadd csatlakozzak rá egy személyes élményemre, nem olyan régen részt vettem egy nemzetközi hadipari kiállításon, ahol bemutatásra került egy könnyű elektromos motor, amit úgy fejlesztettek, hogy brit különleges műveleti katonák ejtőernyővel tudjanak azzal ugrani. Ugye nem kell említetted, hogy ne legyen zajos, ne legyen hangos, modern műveleti környezetben egyre fontosabb az, hogy minél lopakodóbb technológiák alkalmazásával tudjuk megközelíteni adott esetben a ellen érdekelt felet, és az elektromos mobilitási eszközök azt látjuk, hogy a katonai alkalmazásban is egyre jobban elterjednek, és egyre több eszköznek kell ugye megoldani ezzel kapcsolatban, Tibor említette a helyszíni energia tárolását, ellátását, ami ténylegesen kihívás jelent.
És azt akartam kifejezni, hogy ahogy te is említetted, ezeknek az eszközöknek igenis van jövője, és nem csak a civil környezetben, de a katonai felhasználásban, és nap mint nap látjuk az új típusú eszközöknek a megjelenését. Hogyan látjátok, hogy van-e előttünk itt a hazai környezetben limit, hogy ilyen jellegű eszközöket fejleszünk, vagy akár gyártsunk? Biztosan van limit. Tehát azt gondolom, hogy mi Közép-Európában egy relatív kicsi ország vagyunk, ahol a változások tulajdonképpen nem olyan régen kezdődtek el. Van forráslimit, van piaci limit, nekünk a piacon meg kell jelenni. Tehát az, hogy a Made in Hungary felirat mit tartalmaz, és már nem a gulyáslevest, hanem jóval komolyabb technológiákat, ezt tulajdonképpen végig kell verni a piacon. Tehát az, hogy Svájc, mindenkinek mi jut eszébe, hogy igen, precíz óragyártást több száz éve gyakorolják, pontosság van mögötte, tartalom van mögötte, ezt hozzá kell szoktatni tulajdonképpen a piacot. Az, hogy a japánok ki mire asszociál, ugye, az is egy minőségi gyártás, mindenféle minőségbiztosítási rendszert mögé raktak, és amikor azt mondod, hogy japán terméket veszel, akkor az biztosan jó. Ettől mi még azt gondolom, hogy messze vagyunk. Jönnek a magyarok, kalandorkodnak, vannak nagyon okos, nagyon értelmes emberek, vannak jó megoldások, de ezt tulajdonképpen stabilá és konstansá kell tenni, és ez hozhat egy limitet, hogy az elején ki mennyi forrást rak bele, hogy biztos sikerül, biztos átérünk. Piacainkat meg kell találni, ugye egy nagy kaland az, hogy hova férünk be. Tehát ez a belépési szint, az, hogy hova csökkent, az egy dolog, attól még a piac telített. Tehát azt gondolom, van egy hatalmas Kína, jól látszódik, hogy a globális ellátási lánc hogy épül föl, tehát vannak hatalmas tömegek, Kína, Európa, Amerika, hova tudjuk pozícionálni magunkat, mi lesz az a rétegpiac, mi az a nispiac, ahol elfogadnak bennünk, mi az a hozzáadott érték, ahol nekünk valós szerepet szánnak, vagy tudunk magunknak szerepet kihasználni. Ezek mind-mind limitek. Eleve 10 millióan vagyunk, ez is egy limit, de olyan nincs, hogy nem. Tehát azt gondolom, ahogy Svájc az óragyártást meg tudta találni, mi is meg tudjuk találni magunknak tulajdonképpen azokat a területeket, amint jók vagyunk, és a piac befogad bennünk. És ahogy említetted, ugye ti additív technológiai háttérrel is rendelkeztek a cégben, hogyan látod, lehet-e versenyezni a kínai termékekkel azoknak a előállítási ára tekintetében? Mindenképp azt gondolom, hogy azon kívül, amit itt végigbeszéltünk, van egy mozgatórugó még ugye a mesterséges intelligencia. Tehát az a digitális siker, amiről beszélünk, az a virtuális környezet, ahol történnek a tervezések, azt még kiegészítem azzal, hogy van mesterséges intelligencia is, ugye ezek a nagyon szép hívószavak, hogy generatív tervezés, additív technológia, ezek mind-mind működhetnek. Tehát azt gondolom, hogy ott van egy nagyon komoly kitörési pont, hogyha vannak olyan emberek, akik értik, hogy mi az a logika, ami mentén generálódnak mondjuk ezek a generatív termékek, hol tudnak beleszólni, és ez mérésekkel tapasztalatok, milyen erőhatások érik. Tehát az, hogy mondjuk egy jármű futóművébe generatív tervezett alkatrészeket építsünk be, ahhoz definiálnunk kell, hogy milyen erőhatások érik, azt meg kell mérni, tehát ez nem egy jóslás, tehát nem egy javasasszonyt kérünk föl, hogy akkor legyen kedves megmondani, hogy mit történik ott, hanem alapvetően a mérések, a tapasztalatok, ahogy jönnek, mi egyre pontosabb adatokat viszünk be adott esetben egy mesterséges intelligencia szoftverbe, annál közelebb vagyunk a legjobb megoldáshoz, amit ugye meg additív technológiával azt gondolom most nem egy olyan nagy kaland ma már legyártani, tehát az, hogy elérhetők, mind a műanyag, mind a fémnyomtatók, titán teljesen mindegy, alumínium, ezek már mennek. Tehát itt van egy valóban izgalmas kérdéskör még, hogy maguk a mechanikai megoldások, azok generatív tervezéssel jönnek létre,
jó mérések mentén, additív technológiával, és ugye jön még egy nagyon elegáns szó, hogy gyorsulnak az iterációk. Tehát az, hogy módosítunk, pillanatok alatt megvan, tesztelünk, mérünk, jó, nem jó. Tehát van egy olyan helyzeti előnyünk per pillanat, hogy gyorsan tudunk tulajdonképpen verziós számokat előállítani, gyorsan haladunk, megvan a jó eredmény. És azt gondolom, hogy nagyon fontos dolog, hogy az a hátrány, hogy lemaradtunk, tehát adott történelmi okok miatt, ez adott esetben tud előny is lenni, hiszen egy 50-100 fős mérnökiroda, ami már nem kicsi, az egy ilyen kis gerilla hadtestként tud működni. Tehát addig, ameddig ezeknek az óriás cégeknek ugye megvannak a saját belső rendszereik, törvényeik, hogy kell működtetni, több 10 000 emberről van szó, sőt, több 100 000 emberről van szó, nagyon komoly szabályrendszerek mentén működnek, addig mi ezzel a 10-20-30-50-100 emberrel nagyon-nagyon könnyen tudunk mozogni, és ugyanúgy valid eredményeket hozunk létre. Tehát nem egy végtelenül hosszú folyamat, hogy valaki engedélyt kapjon arra, hogy kimenjen New Yorkba, és nem 4 évvel előtte kell megtervezni, hanem gyorsabban tudunk reagálni, ez egy előny. Előny, és ha jól látom most, abba változott nagyot a világ, hogy nem a nagy feleszi a kicsit, nem a kicsi a nagyot, hanem a gyors. Tehát most azt gondolom, a sebesség lett az, ami az iteráció sebesség, a termék előállításának képességének sebessége az, ami most már meghatározó. Egy olyanra jár az agyom, mert te már rögtön átvezettem a következő témát, ugye, amit felszerettem volna hozni, ugye a digitális tervezés, meg a digitális térbe való validáció, hiszen azt látjuk, hogy mondjuk vegyük az F-35-ös, mennyi idő kellett, hogy azt a gépet kifejleszték, majd 10 év, és ma már 18 hónap alatt a digitális tervezéssel, meg validációval meg lehet valósítani, hogy egy új repülőgépet alkotunk, és netán azt már a levegőbe is bocsátjuk. Tibor, te hogy látod ennek az új technológiáknak a használatát? Ez egy nagyon izgalmas terület. Engedd meg, hogy egy tapasztalatot hosszak meg. Amikor először voltam a McLaren központjában, és ott bemutatták ezt a virtuális fejlesztést és tervezést, hát úgy éreztem magam, mint a NASA-ba. Tehát teljesen ez egy sok hatás volt. A mellettem lévő kollega, Callum igazgató, a David Farbrine, ő a Jaguarnak a speciális részlegét vezette, tehát mint a BMW M, Mercedes AMG, a Jaguarnak is volt egy ilyen speciális részlege, és amikor demonstrálták ezt a képességet, akkor azt mondta, hogy de hát ez nem automotív. És mondták is, hogy nem. Ezt az Aerospace-ból hozták át a Forma 1-be, a motorsportba, és onnan jött ez. És ott mutatták meg először, hogy lehet skiccről gyártásig 24 hónap alatt elvinni egy autó tervezését. Ezt úgy gondoltam akkor, hogy ezt nem lehet tetézni. Majd kapcsolatba kerültem egy magyar felmenőkkel rendelkező kaliforniai vállalkozóval, Kevin Singerrel, aki a mesterséges intelligencia, illetve a generatív tervezésbe egy pionír, és ő azt demonstrálta, hogy oké, hogy a McLaren képes 24 hónap alatt nulláról kész autót tervezni, ez náluk, ez 6 hónap. Hát de mondom, ez hogy lehet? És akkor láttam, hogy a mesterséges intelligencia milyen gyorsan tervez. Ezt azt feltételezni, hogy itt évente kellene új autóknak kijönni, és erre a kérdésre az volt a válasza, hogy igen, de a beszállítók nem tudják lekövetni. Tehát a képesség az, hogy gyorsan tervezzünk valamit, az in-house-ban már megvan. És ez még tovább fog fejlődni, amikor a mesterséges intelligencia számítási képessége párosul a jövőben a kvantum számítógépekkel. Na, akkor már teljesen nem látjuk, hogy milyen időtávban mit lehet tervezni. Tehát az előző kérdés az volt, hogy ugye van-e limitje. Reálgazdaságban igen, van, de a digitális térben annyira gyorsan jelennek meg ezek a felforgató technológiák, hogy én nem látom a jövőben, hol lesz a limitje. Szerintem az emberi elme lesz a limitje, és a gyors reagálás kulcskérdés. Itt Magyarországnak a digitális GDP növelésében van egy kitörési pontja, egy lehetősége, amivel élni kell a legmodernebb virtuális fejlesztési központok létrehozásával. Ilyen központoknak, ilyen digitális sikerközpontoknak én úgy gondolom, hogy
honvédségi keretek között kell megvalósítani, mivel ezek kettős célok. Ugyanazon képességgel sportautót tervezni, és katonai drónt is tervezni, illetve egyéb katonai járművet. Tehát ezt így létrehozva szerintem egy komoly kitörési pont előtt állunk. Abszolút osztom a véleményedet, és Gábor, megosztanád néhány élményedet, hiszen a TIPO fejlesztése során létrehoztatok egy digitális sikert, a hallgatók vagy a nézők biztos, hogy a tapasztalataidra kíváncsiak lennének ezzel kapcsolatban. Hát igen, ugye ezek a belépési szintek, elérhető technológiák, alkalmazott szoftveres megoldások, ugye annyit változtak az elmúlt időszakban, az, hogy ma már visszaszkenneljünk egy járművet. Tehát az, hogy 10 évvel ezelőtt kvázi elképzelhetetlen volt, hogy akkor most egy 3D-s mérőgéppel pontonként fölveszünk valamit, és akkor azt a rettentes mennyiségű pontot majd valahogy felületté, utána testé generáljuk. Ma már az, hogy a szkennerekkel pillanatok alatt tulajdonképpen vissza lehet szkennelni mindent. Ugye megjelent ez a reverse engineering, az, hogy termékeket, torzulásokat, módulosulásokat azonnal vissza tudunk mérni, azokból lesznek eredmények, ugye volnak folyamatosan a szimulációs eredmények, hiszen tulajdonképpen ennek a digitális ikernek ugye azért van egy nagyon-nagyon fontos peremfeltétele, hogy folyamatosan a tapasztalatokkal javult. Tehát a tökéletes végeredmény nincs meg, hiszen azért nem kicsi a bolygó, 3000 méterig ugye maga a légkör elég aktívan mozog, süt a nap, hideg éjszaka van, aszfalt hőmérséklet van, szél van innen, onnan, amonnan, tehát azért azt gondolom, ezt nem lehet kizárni, de ugye a mérésekkel, ezekkel a tapasztalatokkal lehet javítani tulajdonképpen a várható szimulációs eredményeket, úgyhogy ez nem kérdés. Az iteráció az, ami itt izgalmassá teszi az egészet. Tehát az, hogy igen, mértünk valamit hibás, nem úgy jött, ahogy mi számoltuk, nézzük meg, javítsuk ki. Ezek ugye tényleg kompetencia hubokat hoznak létre, és azt gondolom, hogy ha most itt egy pár szó volt előttem a Zingerről, én 4-5 éve követem a tevékenységüket, és minden tisztelet az őké. Azt gondolom itt a legelején, amivel kezdtem, hogy a számok. Tehát egy társadalomnak föl kell készülni arra, hogy milyen számok jönnek elő. Tehát külön kell választani a marketinget meg a sales-t. Én azt gondolom, a Zinger épített egy gyönyörű autót, egy szupersport autót, kimondott marketing céllal, hogy egyáltalán megmutassa azokat a képességeket, ami nála megjelent, ami kompetenciát épített. Nem az autógyártás volt a cél, hanem az, hogy azok az alkatrészek, additív technológiák, generatív tervezés végeredmények valamiben manifestálódjanak. Ez a marketing része, és elkezdett tulajdonképpen ugye a nagy OEM-eknek, a nagy szériás gyártóknak, akár a McLaren, akár az Aston Martin, hogyha jól tudom, megoldásokat szállítani. Ugyanez a logika működik, én azt gondolom a Rimac-nál is például, hogy van természetesen autó, de 50-60-100 darablán nem hiszem, hogy nagyobb a piac ezekbe a hypercarokba, viszont azok a megoldások, ami az övé, ami speciálisan az övé, amiben nagyon komoly kompetenciával bír, arra szüksége van ugye a nagy OEM-eknek, akik milliós darabszámba gyártják a járműveket, és talán 1-2 hete láttam, hogy a Zinger újabb befektetői package-et kapott. Önök semmi kaland nincs abban, hogy $230 millió most újra emeltek egy tőkkel részt a cégbe. Tehát amikor $4 milliárd beszélünk, akkor azért jól látszódik, hogy Tehát, és az megy robotokra, ugye alapanyagkutatásra, lézerre, és majd persze szoftverjavításra, mérésre megint. Tehát azt gondolom, hogy ezek mennek, jól látszódik, hogy jó az irány, tehát amivel foglalkozunk, akár az egyetemeken, akár a cégeknél, a nispiacokban megvan a potenciál, és valóban a 2-3 éve nézett rá mindenki, hogy most drón, meg ilyen sportkocsi, most ki mit csinál. Tulajdonképpen ugyanaz. Ugyanaz,
Ha az elektromos hajtásláncot nézem, akkor kvázi nincs különbség, az akku menedzsment, nincs különbség, a könnyű építés nagyon fontos, ugye itt a súly egy nagyon komoly dolog. Az, hogy most a leszorító erő vagy felhajtó erő kvázi mindegy, ahhoz áramlástani ismeretek kellenek, mérni kell, szimulálni kell, de ugyanaz. Tehát ugyanaz, ennyit változott a világ, hogy megjelentek új igények, itt a drónokkal kapcsolatban is, ami kiterjeszthető ugye olyan területekre, ami meg konzervatívnak tekinthető, tehát mondjuk autóipar. Hát én is azt gondolom, hogy ma már egy ország ellenálló képességét nem csak a haderő jelenti, hanem az, hogy mögötte milyen ipar van, milyen innovációs képességek vannak, képes-e gyors ütemben a technológia változásokat lekövetve kihozni olyan eszközöket, rendszereket, ami a saját haderejét lépéselőnybe teszi, és a másik látjuk azt, hogy ennek az alapja az folyamatos innovációs kutatásfejlesztés. Ugye beszéltünk a digitális sikerről, és most az előbb említetted, hogy a virtuális térbe való tesztelés. Hogyan látod, fizikálisan megvannak-e azok a teszt környezeti elemeink, amilyen új eszközöknek a fejlesztéséhez szükségesek? Elsősorban itt gondolok az e-mobilitáshoz kapcsolódó eszközökhöz, vagy a hidrogén meghajtású eszközökre vonatkoztatva. Van-e lehetőség, ha mondjuk nem tudjuk időben megteremteni a fizikai térben ezeket a tesztkörnyezeteket, hogy megtegyük ezt a digitális térben? Hát azt gondolom, hogy jóval több tesztkörnyezetünk van nekünk Magyarországon, mint mondjuk Közép-Európában az átlag. Tehát ez nem kérdés. Az, hogy van hova fejlődni, az tényszerű. Ugye itt megint a forrástömeg. Tehát azt gondolom, hogy egy komoly szélcsatorna például van Forma 1-es csapat, akikkel dolgozunk, az, hogy mondjuk egy Forma 1-es autó mennyi időt tölt a szélcsatornába, és milyen minőségű alkatrészek kellenek, és ők sem tehetik meg, hogy egy az egyes termékeket raknak be, hanem modelleznek kisebb. De mérés, és a mérés alapján tulajdonképpen jönnek azok az eredmények, ami alapján a következő járművet tervezik. Az, hogy egy szélcsatorna mindenképpen jó lenne, viszont láttam számokat, nem mondanám ki, hogy mennyibe került a fektetett 8-as kategória. Hatalmas infrastruktúra, viszont az tény, hogy ezek a ehhez hasonló mérőlaborok, ezek kellenek, ez talán a legjobb befektetés. Azt gondolom, ott van az Alazon, jól látszódik, mérnek, dolgoznak rajta, foglalkoznak vele. Nagyon sok olyan mérési eredmény jön előadott esetben, ami jó az adatbázisokba, jó lesz a szimulációkba, ugye említettem az előbb az Elit. Ezek a viszonylag drága kutatóhelyek, ezek, illetve mérésre, tesztelésre alkalmas helyek kellenek ahhoz, hogy mondjuk megismerjük a környezetünket, ugyanez igaz anyagtudományra, mindenre. Tibor? Szélcsatornával egyetértek. Nekem egy 20 millió fontos szám van a fejemben, ami egy Forma 1-es csapatnak szüksége van. Innentől felfele, szerintem ez megugorható. Az csak a használat, ugye? Igen, én úgy gondolom, hogy a digitális siker és virtuális fejlesztési központ létrehozásában ott nem kell korlátokat beruházás tekintetében felállítani, mert 5 évvel ezelőtt a digitális iker piac még nem is létezett. Ma ez egy több 10 milliárd dolláros piac, ahol az OEM-ek megbízzák ezeket a fejlesztési központokat. Az előrejelzések alapján 2030-ra ez egy több 100 milliárd dolláros piac lesz. És van helye Magyarországon is építeni egy ilyet? Abszolút, tehát itt ezt a kettős célú fejlesztési központot létre kell hozni, mert ez piacról meg tud élni, és amit előbb említettem, mint magkompetencia köré rengeteg startup és magyar KKV tud épülni. Tehát ide beruházni kell. Itt a multiknak adunk komoly támogatást, hogy ide jöjjenek,
Én úgy gondolom, hogy ha most a kutatás és fejlesztés digitális térben való beruházásra költenénk, akkor még nagyobb versenyelőnyt lehetne. És amiről oly sokszor beszélnek, hogy próbálunk kitörni a közepes jövedelem csapdájából, hogy a kínai akkumulátort rakjuk a német autóba, egy ilyen fejlesztéssel lehet fejlődni, és oda ugorni, ahol lenni szeretnénk. És most talán a végén beszéljünk egy kicsit a fiatalokról, ugye mindannyian dolgoztok fiatal mérnökökkel, hogyan érzitek, hogyan lehet őket támogatni, hogy még azt mondom, hogy az aktuális technológiához rácsatlakozott tudással rendelkezzenek. Én azt gondolom, hogy ha változott, nem mindig látom azt, hogy változott a mérnökök hozzáállása, feladatorientáltak. Tehát célorientáltak, és azt gondolom jobban motivál mindenkit a siker, a visszacsatolás, mint az, hogy most éppen mennyit keres. Az azt gondolom triviális ma már, itt az elején elmondtam, hogy mivel liberalizálódott a piac, mindenki nagyjából egyformán keres. Eleve vannak kiemelkedő képességű emberek, akik egy más kategória, és azt gondolom, hogy azt megint nem szeretném kimondani, hogy egy évben egy ember olyankor mit keres, amikor kiemelkedő képességű. Tehát nem a fizetésük. Megváltoztak a szokások a mobilitással kapcsolatban, maga a létezésük, ugye hova járnak, mit csinálnak, igény van a kultúrára. Tehát nem a fizetés a fő motiváció, hanem az, hogy siker, az, hogy minél szélesebb spektrumon mozogjanak, minél nagyobb részt lássanak mondjuk adott esetben az ellátási láncból. Imádják, amikor valóban vannak a szlogenek, hogy az ötlettől a megvalósításig, hogy végig bent vannak. Tehát az, hogy doktori képzésre járó mérnöksrácok flexel, vagdossák le az ujjaikat, az a legszebb perverzió. És nem kérdés, hogy ők akarják. Mindamellett, hogy délelőtt lehet, hogy a tervezőasztalnál vagy a digitális sikerrel vannak elfoglalva, de az eredményeket ők már a fizikai valóságban is le akarják kontrollálni, és élvezik. Tehát a siker, én azt gondolom, hogy a siker, amit meg kell adni, ami egy terméken keresztül tud adott esetben visszacsatolódni, és egy nagyon fontos dolog, hogy szeretik azt a visszacsatolást, amit adott esetben a piac ad nekik. Tehát a piac majd eldönti, hiszen azért nagy, tehát vagyunk vagy 9 milliárdan ezzel a bolygó, hogy egy sikeres termék, az egy nagyon komoly visszacsatolás. Mondhat mindenki, hogy szép, kék, zöld, tudományos nem, a piac visszacsatolja, hogy ez egy sikeres termék, nekik ez bőven elég, és abból táplálkozva mennek tovább. Tibor? Itt egy nagyon érdekes élményt szeretnék megosztani a mérnökökkel kapcsolatban. Ugye ők a társadalom egyik legképzettebb, legtehetségesebb szektorát képviselik, így, ahogy mondtad, borzasztó sikerorientáltak. Az extra teljesítményhez, a csúcs teljesítményhez egy ember esetében, amikor eljut egy flow állapotba, akkor csodákra képes. És úgy látom, hogy a mérnököknél kihozható ez a flow állapot, amikor teljesen komfortzónában vannak, és olyan vízióval, olyan célokat társulnak, ami miatt extra teljesítményt hoznak létre. Egy példa, amikor bejelentettük a Kincsem programot nyilvánosan, Angliába az összes Forma 1-ben dolgozó mérnök megkeresett. Mikor tudnak becsatlakozni? Mikor tudnak a tudásukkal támogatni ezt a magyar programot? Tehát egy olyan hívó szó volt benne, én úgy gondolom, ilyen programokat kell létrehozni, és úgy gondolom, hogy ezzel egy ilyen virtuális fejlesztő központtal meg lehet ezeket a mérnököket szólítani, és olyan célokat, olyan projekteket létrehozni, amivel ezek a mérnökök flow hatására extra teljesítményre képesek. És ekkor van kitörésünk. Végezetül összefoglalva, abban akkor egyetérthetünk, és ezt meg tudjátok erősíteni, hogy a e-mobilitási eszközöknek a kutatása az most retentő időszerű kérdés, lehetőséget teremt a digitális fejlődésre, illetve arra, hogy nemzeti szinten megteremtsünk olyan képességeket, ami úgymond a nemzeti ellenálló képességet is tudja erősíteni. Abszolút így látom, hogy van most tulajdonképpen rés a pajzson a nagy
piaci rendszerben van egy anomália, ugye tulajdonképpen az átállás, amit elmondtunk eddig, ez mind-mind változás, tehát 10 évvel ezelőtt egy megkövesedett statikus rendszer volt ehhez képest, mint ami most van. Ebben vannak olyan területek, ahol igen, vannak olyan képességek, amiben, hogyha elmélyülnek, akkor mind a piacon lesz helyük, mind a védelmi képességek oldalán lesznek olyan elemek, amik fontosak tudnak lenni, és mondjuk unikalitást adnak. Tehát legyen Hungarikum szép név, hogy lesznek olyan megoldások, amik csak itt vannak. Tehát azt gondolom, hogy igen, ez egy nagyon fontos része az életünknek. Mi magyarok nagyon kreatívak vagyunk, és váratlan ötletek tudnak olyan formálást létrehozni, ami hatással van sok mindenre. Egy konkrét példát hagyj említsek, ugye hidrogén hajtómű fejlesztésben dolgozunk katonai céllal. Egy apró magyar innováció szempont, hogy a hidrogén motorból párolgó vízgőzt alakítsuk ivóvízzé. Mert 2015 óta az amerikai dandárok nem önellátóak víz vonatkozásába, és ezért mindig be kell várni az utánpótlást a vízszállításba, ami lassítja a hadműveleti tempót. Amikor ezzel a technológiával, ez egy apró is, de ha hidrogén standard van, ez a technológia meg tudja változtatni a hadműveleti tempót, és olyan logisztikai előnyt lehet elérni, ami már formálja a hadviselést. Tehát vannak olyan apró nis dolgok, amit a magyar elme egyszerűen egy jó állapotba kitalál, és tud formálni. Szerintem tele vagyunk lehetőségekkel, a képességet kell megteremteni hozzá. Ezt meg tudom erősíteni, nap mint nap megvan a lehetőségem, hogy találkozzak nagyon-nagyon tehetséges fiatalokkal, fejlesztőkkel, tervezőkkel, és azt gondolom, hogy minden alapunk megvan arra, hogy komoly lépéseket tegyünk előre. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, és köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen. Mi köszönjük.